Segítség! Kérlek, segíts nekem! Szeretném egybekovácsolni a nemzetet. Hazahozni a népünknek az igazságnapját a világ végéről. Göncöl nevű szekeremen. Szeretném felkeresni a 49 bölcset, a mestereket, akiket álmomban láttam, s tanulni szeretnék tőlük. Szeretnék példát mutatni. Szeretetből, kitartásból, hűségből, alázatból és jóságból. Mindabból, amit fontosnak tartottak dicső őseink. Szeretnék zarándokútra kelni, és mesélni, zenélni, tanítani és nevettetni bármerre járok. Szeretnék szíveket, lelkeket gyógyítani, és békíteni, reményt adni, segíteni abban, amire épp szükség van. Beszeretném bizonyítani, hogy minden igaz álom valóra váltható, hogy érdemes küzdenünk a céljainkért, hogy együttműködve bármit elérhetünk, hogy a közösségünk ereje végtelen. Beragyog az aranynap, így élem én az utamat. Peckó megint, tündéri vala. Íme megérkeztünk a mamához. Most itt élek. Ha-ho, mama! Ha-ho, ha-ho! Én is hadd adjak egy puszit, mert azt a szőrös, mert az szőrös kék dedre. És itt mindig megy a muzsika. Mindig megy a pityú. Mama mindig panaszkodik, hogy nincs egy normális férfi se itt a környéken, aki megtáncoltatná. Kivéve engem. Megferitek, jó? Jó. Igen. Azt én nem tudom. Azt én nem tudom, kisfiam. Össze van itt már minden kutyúva. Annyira jó pont két embernek főzni benne. Annyira szép mennek a dolgok. Egyik gyerek ide, a másik oda. Ezek itt a szent fegyvereim. Ezzel házakat tisztítunk, démonokra vadászunk, egy cigány varázslótól kaptam. Ő Nimród szent kaszája. Ő az íjecskám, nagyon szeretem. Ő pedig... Őt úgy hívják oroszlán napnak kaszája, holdnak sarlója. Kegyetlen öldöklő. Nem szeretik a csatákba, ha szembe jön, mert biztos halált oszt. És én írtam rá az arab szövegeken, a két oldalára. Az egyik oldalon az van, hogy Allah a türelmesekkel van, a másik oldalára pedig az vagyon írva, hogy tiszteld az őseid. Ezt a varázstükröt, ezt a szent tükröt, ezt valahol az Óhazának a földjében bányázták ki, a folyam közben ott, ahol Nimród élhetett. Ez egy szkíta szakatükör, és hát többen vitatkoztunk, hogy milyen madár látható a képen, de én hattyúnak hívom, mert nekem az legkedvesebb csillagképem a hattyú. Azért, mert a tündérek onnan szállnak alá a világba. És ez a varázstükör az egyik kedvenc erőtárgyam. Ezt szoktam viselni is, mikor útra kelek, mi velem van. Annó az volt az álmunk, valami 2010 körül, hogy innen Magyarországról eljussunk ide a világ végére, ahol a középkorban úgy tartották, hogy Finiszterre még úgy is hívják a falut, a föld vége. És két barátommal, egyetlen forint nélkül, 30 kilós hátizsákokkal, meg sátorral a kezünkben, egy iránytűvel, elindultunk nyugatnak. És mindig csak azt néztük, hogy nyugat, és egy majdnem fél éves sétával eljutottunk ide, csak hogy útközben majdnem éhen haltunk, mert azt hittük, hogy majd zenélésből fenntartjuk magunkat, de hát külön-külön se tudtunk zenélni, nemhogy együtt. Így nagyon katasztrofális a sikeredett, és valahol itt jártunk, itt a tengerpart közelébe, vagy itt, amikor már nagyon kétségbe estünk, hogy mi lesz aztán velünk, meg szégyenszemre kudarcot vallunk, és én életemben először révültem dobbal az ősökhöz, és kértem, hogy segítsenek nekünk. És akkor
láttam a lelki szemeim előtt egy zászlót, amire különböző nyelveken fel van írva az, hogy segítsetek valóra váltani az álmainkat. Így, mint például, hogy Ayúdame a realizar nuestros sueños, por favor. Helfen Sie uns unsere Träume zu verwirklichen. Aides nos realiser nos rêves. Azt hiszem. És a kórait is el tudom olvasni. Jirugi Kümmel Tao Chuseo. De ez nem biztos, hogy így van, csak emlékszek rá. Ezt még a koreai nemzeti televíziónak a riportere rajzolta rá. Szóval kitaláltam ezt, hogy lesz egy ilyenünk, fölrajzoljuk, hogy hova szeretnénk eljutni, és az emberek majd segítenek nekünk is. Képzeljétek el, hogy elkezdték szórni a pénzt nekünk is. Mellénk telepettek, rajzoltak rá, beszélgettünk, és koldusból királyokká váltunk. És minden városba leültünk, ilyen nagyobb városokba, és elkereszteltük ezt az zászlót szelidítőre, mert hogy a pénzt szelidítettük vele. És szép lassan a 6 hónap alatt úgy megszelidült a pénz, hogy aztán azt csináltunk, amit akartunk, ettünk, ittunk, és nem mondom, hogy tejbe, vajba fürödtünk, de többé nem kellett félnünk semmitől. Szóval van egy füzetem, amiben az álmaimat soroltam föl, a kívánságaimat, a kívánságlistámon, de most nincs itt. Most nincs itt. Íme. Ő az. Kiskoromban tigris volt a kedvenc állatom, de a horoszkópom is ő. Nagyon vicces, mert kitöltöttem így, hogy keresztnév, tantárgy, megvilágosodás, iskola, élet, osztály, végzős, cím, föld. Bal kézzel írtam a bal oldalát, jobb kézzel a jobbat, és a végén már egyszerre 2 kézzel írtam. Tehát ez már rögtön 3 álom volt. Megtanulni rovásírni, megtanulni bal kézzel írni, és megtanulni 2 kézzel egyszer írni. Tehát mire végére értem 3-at, már ki is pipáltam belőle. Létrehozni az új oktatás templomait, bevezetni a magyart világnyelvként, elérni, hogy magyar királlyá koronázzanak. Krisztussá válni. Aztán szerezni egy szürke csődör csikót, akivel együtt öregedek meg. Csak kijebb húznom, mert... Szóval ő volt meg először, és akkor még úgy álmodtam meg, hogy ezt majd így én húzom, és valaki meg tolja. Ez nagyon nehéz lett, és ezt kézzel nem nagyon tudjuk húzni. Minden esetre kiváló gyakorló szekér lesz belőle, mert valószínűleg ezzel fogom az első pacis szekeres lépéseket megtenni. Ő a nagy göncöl! Itt egy barátomtól kaptam ajándékba. Az egyik göncöl mesébe az van, hogy göncöltát is mindenkinek segített, mindig minden bajba jutottnak, mindenkit meggyógyított, mindenkinek tanácsokat osztogatott, és egyszer az ő szekere sárba ragadt, és azt hiszem el is törött a rúdja neki, és kérte a segítséget az arra haladó emberektől, és senki nem segített neki, és amikor a 100. vagy x-edik ember is elment mellette, és senki nem segített neki, akkor megharagudott, és felment az égre, és azt mondta, hogy jó, akkor befejeztük a földi pályafutást, és a szekerét is fölrakta az égre, hogy ő maga is az égbe távozott, és én meg megidéztem a szekerét, hogy én már pedig kihúzom a sárból, tehát nem csak kihúzom a sárból, hanem körbe is viszem. És aztán utána jött ez a... Hát én látomásnak mondom, de inkább álom, mert éjszaka álmodtam meg, hogy ezt a szekeret el kell vinni a világ végére, és hazahozni rajta a napot, tehát göncöl szekerén. És most, igazából most, hogy beleültem, érzem, nagyon rég ültem benne, nem is tudom mikor, talán egy éve szereztem, és azóta itt hever szegénykém. De most, hogy itt ülök, ki sem akarok szállni, már a lovat szeretném elé kötni és menni is. Nagyon jó lesz úgy zarándokolni, hogy a ló visz majd. Sokat mentem a saját lábamon, nagyon sok ezer kilométert, sok cipőt elkoptattam, meg ilyen szandálokat, és hogy... Hát nem tudom, olyan, mintha ébren álmodnék. Álomszerű az élet. Legfőbb célja ennek az arándokútnak, hogy teljes Magyarországot körbejárjam, tehát hogy minden szegletét, és valószínűleg ilyen csillagzarándoklatszerűen lesz, hogy ez a tatabányai központ lesz az, ahova mindig visszatérünk, és akkor ilyen hurkokat fogunk rólni mindenfelé. Főként tudókat, bölcseket, gyógyítókat szeretnénk meglátogatni az út során. Mindenféle mesterembereket, a kosárfonóktól kezdve a kézművesség legkülönbözőbb ágazatainál. Tehát olyan embereket, akik alkotók, akik
önmagukat fejezik ki, akik örökítik a népművészeteinket. Az lesz az első lépés, hogy mindent kiszedni belőle, mindent lecsiszolni, mindent átfesteni, tehát gyakorlatilag az alapjaitól fogjuk újjáépíteni. Tehát áramot szeretném, hogy fejleszem mindenképp a szekér. Persze lehet, hogy lesz majd egy kis mini aggregátorunk is, amit viszünk magunkkal, de nem tudom. Ez az első szekerem, de lehet, hogy nem az utolsó. Sőt, azt is el tudom képzelni, hogy 4-5-6 év múlva, ha ez az egész dolog tényleg feléled, és látszik az embereken, hogy szeretik, meg én is jól érzem benne magam, akkor azt is el tudom képzelni, hogy 3-4-5 szekérrel egymás után menjünk komolyan karavánszerűen, mint a régi cigányzarándokok. És most is ilyen mesés a festésen, egész ilyen mesevilágszerű, de hogy én ezt átértékelném, és ilyen festőművész barátaimmal olyanra megfesteni, hogy rajta legyen az életfa, az üveghegy, az óperenciás tenger, akkor a rézerdő, az aranyerdő, tehát csupa-csupa mesebeli elemmel szeretném telerakni, illetve összerovás élek lesznek rajta végig, mint ahogy a Beckómon is vannak, mert azt szeretném, hogy ez furdalja a kíváncsiság az emberek oldalát, hogy mi van odaírva, és a legviccesebb, hogy amikor kérdezik a kocsi oldalán, hogy milyen nyelven van, kínaiul, és mondom, nem testvér, ez az anyanyelvünkön van írva, csak már elfelejtették, hogy hogyan kell olvasni, meg írni, és egyébként meg titkokat rejtenek ezek a jelek mind. Azt tudni, hogy olyan felnit szeretnék neki, ami aranyszínű. Tehát, hogy ez ilyen arany csillagkerekeken gördüljön tovább. Sikerült így időzíteni végre? Ezt nem hiszem el, testvérem. Szia! Örülök. Hát ezt nem hiszem el. Mikor mondták, hogy jössz, mondom, ilyen nincsen, hogy ezt kifogom. Itt voltam szerdánként, semmi. És akkor egyszer... Fenséges jószágok. Hát mi valamivel kisebben érkeztünk ide. Hát valószínű, hogy nekem is hucul lesz. Hucul vagy kunkakó. És már legalább 10 lovas ember azt ajánlotta, hogy ha hosszú távra tervezek, meg tényleg így mindenfelé szeretném őket legeltetni, mutatni, akkor ők az én És lovaim. akkor jó esélye van, hogy a kurultájon már nem csak a kis szekeret, hanem nagy szekérrel. Vagy jövőre még nem valószínű. Tehát azért ahhoz, hogy szekérrel útra kelljek, ahhoz... Bár nem tudom, tehát lehet. Ha találok olyan tanítót, aki szívesen eljön velem, tehát hogy együtt, akkor elképzelhető. De a szekeret szerintem, ha megvan rá a keret, akkor egy hónap alatt szerintem készre lehet rakni. És ha tényleg valaki társul hozzá, mert pedig van ilyen is, aki felajánlotta, hogy ő szívesen eljön velem akár hosszabb útra is megtanít rá, akkor nagyon szívesen. Sőt, hát ez lenne maga a tökély. Hát először szekérrel, de a nagy álmom, hogy majd egyszer, mikor már a szertüzet is én gyújtom, meg a szert is én vezetem, lehet, hogy 10 év múlva, vagy 15 év múlva, de hogy így fehér lovon. Nekem inkább az fehér lovon, tudod így? Az. Így bejönni a szertérre, és aztán úgy, ahogy az elején lóhátról szólni az éghez. Mindjárt jó lesz. Kettőt leülsz körülbelül. Csak a csípődet tudod előre felemelted, csak a csípőt meg előre. Hát a válladat. Nem kell hozzá leülni ilyenkor ezt a ügetésbe, csak szépen hátra tudod illeszteni. Óga! Ez az! Mi van? Azt hiszed szóm és üveg? Ha érdekli, akkor tudod, akkor... Elkapjuk a naplementét a tavon. Helyes. Köszönök Jók mindent. Üdv a legyetek. ludaknak! Minden jót nektek! Viszontlátásra! Sziasztok. Sziasztok! Szia Jancsi! Szervusztok, Isten! Hamarosan útra kelek, és utamról filmsorozatot készítek, hogy láthassátok, miből lesz a cserebogár. Lépésről lépésre közzéteszem majd a fejlődéseimet, sikereimet és kudarcaimat.
minden történéseket, hogy figyelemmel kísérhessétek e nem mindennapi álom megvalósulását. Kis szerencsével a szemetek láttára fogok megvilágosodni. Addig is tiszta szívemből kérlek benneteket, segítsetek. Segítsetek, hogy felújíthassam a szekeret, hogy szert tehessek lóra és felszerszámozhassam, és hogy felszerelkezhessek mindazokkal az eszközökkel, amik egy ilyen vállalkozáshoz szükségesek. Cserébe én az úton mindezt 1000-szeresen is meghálálom. Isten engem úgy segélye.